Nemrég ivartalanítottuk a bakkecskéket, és bár a nyár közepe nem a legideálisabb az ilyen műveletekhez, a fiatalabb bakok sebe nagyon szépen begyógyult, a két idősebbé viszont a kezdeti javulás után elég rossz irányba fordult, konkrétan beköpték őket a legyek. Hiába volt napokig rendszeres felületkezelés, és kezdett el gyógyulni a seb, később valahogy mégis visszasőtt, egészen rossz irányba fordult ez a folyamat, amit ráadásul sajnos nem is vettünk időben észre. A herék eltávolítása után pár héttel valahogy így néz ki egy szép seb, laza, duzzadásmentes a szövet, a vágás helye teljesen bezárult, száraz, a varasodás is gyakorlatilag befejeződött. Rosszabb esetben nyitva marad a seb, amit a legyek kihasználnak és belerakják a petéket, amikből ugye lárvák lesznek. Ahogy a képen is láthatjátok, itt körülbelül 20-30 darab lárva van ebben a sebben, ezt viszonylag gyorsan ki is tudtuk szedni. Nagyon rossz esetben ilyen tavirózsa-szerűen szétnyílik az egész seb, szó szerint kifordul a belseje, így a legyeknek teljesen szabad a pálya. A lerakott petékből nagyon gyorsan egy nap alatt lárvák lesznek, ezek pedig tulajdonképpen megeszik a húst, köszönhetően annak, hogy olyan enzimeket termelnek, amelyek feloldják a szöveteket, és ezek mindemellett akár az állatnak az elhullását is okozhatják. Itt természetesen nem tud gyógyulni a seb, ezért a kezelés során az első lépés a lárvák eltávolítása. A kiszedésüket nehezíti, hogy amint feléjük nyúlunk, elkezdik magukat még inkább befelé fúrni, ezért mi 70 fokos alkoholt spricceltünk a sebbe. Ezt nagyon nem szeretik a lárvák, ettől elkezdenek kifele jönni, tulajdonképpen menekülnek, és így sokkal könnyebb elkapni őket. A végén leöntöttük az egész sebet ilyen fertőtlenítőszerrel, majd lefújtuk egy tartós, légyriasztó, sebvédő sprével. Ezen itt nagyjából 2 órát dolgoztunk, és körülbelül 500 lárvát szedtünk ki.